Üdvözlet mindenkinek, ez a City Bus Manager játék 6. része, amelynek során a busztársaságunk elkezd Ausztria irányába terjeszkedni. A mai részben egy új depót hozok létre, nagy mértékben bővíteni fogom a személyi állományt, valamint a telephely is teljesen meg fog újulni. Most már egy elég nagy busztársaságnak számítunk, amelynek elég sok busza van, valamint elég sok fejlesztést is sikerült kioldanunk. A mai alkalommal még nem fogunk eljutni az aranyfokozatig, de már a legtöbb funkció automatikus lesz, ami által sokkal könnyebb lesz a játékot működtetni. Mindezek mellett pedig a végén ránézünk arra is, hogy milyen lehetséges funkciók fognak beépülni majd a játékba. Tartsatok velem! Már jönnek is az újabb feladatok, de sikerült elérni az ezüst fokozatot, akkor ez azt jelenti, hogy itt már lehet is ezt az automata takarítást, ami a külső automata takarítást jelenti. Akkor egy új depót kéne építeni, de az még idő lesz, mert még azért a 300 az legyen meg. Mindjárt elérjük a 4,0-ás értékelést, és amit akartam megnézni, hogy akkor ez a térkép, hogy ez a 17-es busz ez hogyan szuperál. De én úgy látom, hogy azért megy ez a dolog, éjszaka is. Tehát 46-an vannak, ez nem rossz. Kényelmesen elférnek, de nem lehet azt mondani, hogy üresen járna. Akkor elindítjuk csodás Ausztriába a buszt. Ezt egy kattintással minden buszvezetőt hozzá lehet rendelni, ez egy Isten áldása. Csinálunk akkor egy express járatot, ez már a 18-as lesz. Hát gyakorlatilag úgy fog megállni, hogy megállhat Náraiba, megállhat Pornóapátiba, és akkor szépen át is megyünk a határon. Oberbilden, Unterbilden, illetve itt van még ez a Deichschützen, akkor ide betérünk mindenképpen. Deichschützen, Neubaugasse. Nem biztos, hogy jól olvasom, mert nem beszélni német. És ha vissza tudnánk így jönni, akkor inkább ezt választanám így első körben. És akkor ezt is föltárjuk. És akkor horvát lövőtől már csak úgy tud visszajönni, hogy Nárai felé, de akkor még Eisdútba Pornóapátit, és akkor Nárai és annyi. És 3 busz keres, ráadásul nem is nagy kapacitású buszok. Hát ezt a nagy kapacitást ezt egy kicsit jobban kéne elősegíteni, kivéve akkor, hogyha én azt mondom, hogy igazából úgy menjél, hogy csak minden 2 órában és csúcsidőben se menj többet, 60-90 perc, tudod mit, 90 percenként egyelőre. Tehát minden 2 órában indulsz, és akkor 90 percenként, de hogy legyen egy jó napotok, akkor ez lesz az első olyan járat, ami non-stop. Tehát 0-tól 0-ig, és minden 2 órában, mert ha már minden 90 percben megy, de még úgyis egy elég, még ha minden 60 percben is. Ez érdekes. Na ott szerintem valami nem kóser, minden 2 órában megy, és akkor a központi járat, erre szerintem még akkor bőven van időnk, hogy elinduljon, de minden esetre ez az első, ami külföldre tart, és hogyha mondjuk ilyen, akkor hogy jelöljük, hogy külföldre megy, akkor ez az ő 1-es busz lesz. Hát amennyire külföld ez már nekünk, ez a Deichschützen felé megy. Tehát nyugat és Deichschützen. Úgy is van. Akkor majd utána még nézünk újabbakat, ez a 12%, ez a Reichnitz-nél, de hol van ez a Reichnitz?
És köszönöm, ugye utána nézek Google Maps-en. Csak arra tudok gondolni, hogy ez, vagy még kiterjesztjük egy kicsit nyugatra a fennhatóságunkat. Na, aha, itt pótolni kell az indexet. Ez mutatja is egyébként, hogyha valamilyen nagyon hevenyészett állapotban van, akkor, hogyha valamit pótolni kell, akkor füstölög. Kámoni Arboretum, haló. Na ez már jobban megéri. 17 és 21 óra között 205 darab embert várnak 30 perces időintervallummal. Jó, arra még van időnk, akkor addig még be tudok szerezni simán egy nagyobb buszt, mert ez már jobban megéri. Tehát Kámont és Kámoni Arborétumot kell összekötni, akkor ezek szerint ide érkeznek, ezek a vasútállomáshoz, és ide jönnek a Kámoni Arborétumhoz, és ez nem is olyan nagyon sok. Jó, akkor csak annyi, hogy megállhatsz a metrónál, de igazából lehet, hogy nem is szükséges ez. Egy közbevetett megálló és annyi. Viszont nem túl hosszú maga az útvonal, ez jó, és még a dipótól sincsen annyira távol, mert akkor ezt majd így lehet tervezni. És akkor néznék én egy új csuklós buszt, vagy akár egy double decker is jöhet. De a csuklós busz az talán nagyobb kapacitású, mert ehhez akkor kell a kapacitás, és akkor töltsétek is föl, csak még nem indult el a dolog, nem baj, egy újabb researcher az jöhet akkor, sőt akár 2 is. Egy, még egy. Ezek meg már mindegyike béna. Még egy jegyvizsgáló. Short distance ticketet, azt lehet, hogy csökkentem, és lehet, hogy a single ticketet is egy kicsit, de a day ticketet azt megemelem, és a weekly ticketet is. Így. Aztán meglátjuk, hogy ez majd mit fog okozni. Újratöltés. Most már kb. Csak erre kell gondolni, szerencsére. És a nárai járatot meg megváltoztatták a menetrendjét 1 órával korábban. Indulunk, nézzük még buszvezetőket. Egészen jó a felhozatal. Nagyon jó. Innentől kezdve automatikusan takarítják kívül belül a buszokat, és 3,9-es az értékelés is. Megkeresem ezt a Reiknitzet. Ó! Ja, hogy ez itt van. Itt nem föl se tűnt. Itt nagyon a csücsökben. De ez egy hatalmas nagy település. Hát... Itt már akkor az elgondolkodtató lehet, hogy esetleg máshonnét közelítsük meg a dolgot, mert önmagában ez a település, ez simán egy buszjáratot elbír. És szerintem ez is lesz, hogy akkor egy R1-est beizítunk. Hát messze lesz a dipótól, nem mondom, hogy nem, de akkor ez így lesz. És akkor szerintem egy ilyen hosszanti cuccot tolnék, hogy elindulunk innét a sarokból, de nem így akartam, hanem így ebből a Kreis Adelből, és akkor itt már megbukott a nem létező német tudásom, mert innentől kezdve a Hóplatzot még ki tudom ejteni, de a többinél már nem is kísérletezek. Ez egy vicces dolog, hogy vajon, ha tényleg 99 ilyet lehet kiterjeszteni, akkor 99 minden irányba, akkor a végén hol kikötünk, mit tudom én, Spanyolországba, vagy Franciaországba? Hát igazából, ugye mivel
kettő is mehet, de szerintem igen, ez lesz, hogy most ez így, egyszer, nem, ez így nem lesz jó, sőt, törölni is fogom a járatot, mert ez brutálisan kevés, ami lesz, tehát azért valahogyan meg kéne változtatni, egy kicsit nagyobb forgalma legyen, akkor lehet, hogy mégiscsak az lesz, hogy úgy indítom, hogy legalább egy szomszédos település, mondjuk legalább ez a Bozsok benne legyen. Igen. Meghibásodott a busz, és megjavítani kell a következő műszak előtt. Hajrá! Reparáljuk, és akkor így, hogy a Bozsok benne legyen, mert itt a Bozsoknál úgyis van egy ilyen váróterem, ide el tudnak jönni a szombathelyi busszal, és akkor itt be tudunk menni ebbe a Reiknitzbe. Hát elég sok ilyen bus stop van, most egyébként mindegy, na akkor már menjek ki a Strandig, please. Jó, itt vissza tud jönni, és egészen Bozsokig. Mindjárt kiderül. Hát valamivel jobb, de nem mondanám, hogy nagyon, de akkor ez így lesz. És hát a központi garázsból kell még mindig kirendelni, ami nem annyira jó, de akkor ez elképzelhető, hogy majd mégiscsak ide fogom majd itt a Bozsok környékére a másik garást. Jó, és akkor ez az R1-es járat lesz, hiszen Reiknitznél található. R1 Búcsú Reiknitz. Még csak 3 manci dolgozik. Ó, hát ez simán meglett. 69,3%-át föltártuk a városnak, ez az egyetlen egy járattal. Ez nekem így kényelmes, rendben van. Immár 270 pontunk van. Lehet, hogy akkor érdemesebb lenne majd még északabbra terjeszkedni, de most akkor szerintem megépítem a következő dipót, nem is északabbra, nyugatra. Valami olyan stratégiai helyet kéne találni, ahonnét úgy minden kényelmesen elérhető. Hát itt vagy ez a Reiknitz lehet, vagy itt ezek a lentiek. Szerintem kijelölöm ide, mert így nagyjából minden egyforma távolságra van, bár ez szerintem itt úgy kajakföldút, tehát akkor úgy kéne mégiscsak, hogy legalább valamilyen úton, mondjuk itt a folyó mellett, ez okés. Jó. Aha, és akkor ez dönti el, hogy hány busz tud befogadni. És a későbbiekben gondolom, hogy majd lehet akkor ezen változtatni. Jó, megépítjük egyelőre így. Ez itt mi? Ez itt? Te érdekes. Na, mindjárt akkor csak először. Jó, 1000-es büntetés. Na, mit tudunk itt csinálni? Ja, ide lehet venni buszt, illetve lehet venni parking space-t. Jó, vegyünk akkor, mivel ez e-buszokra nem alkalmas, akkor szerintem mondjuk a Citóból veszünk 2, úgy első körben. Klasszikus ACB-vel. És akkor ez csak így néz ki, tehát akkor ennek nincsen service centere, hanem ez csak így néz ki, már ott a graffiti is, és amit akkor akar az ember, azt tud itt benne csinálni, de gyakorlatilag
tudja még mondjuk a dipót egy kicsit alakítgatni, mondjuk, hogyha akarom, lehet ilyen kékes szín, bár egy dipónak egyébként pont ez a barna, ami jobban megfelel, és akkor ezt el tudjuk nevezni, mint dipó 2-t, akkor ez lesz a nyugati garázs. Felső csatárnál, és akkor lehet, hogy még azt is odaírom, bár azt nem kell, mert az mindig jelezni fogja nekem. És ez nem egy végleges döntés, hogy most azt mondtam, hogy első szintű, hanem a később majd ezt lehet fejleszteni nyugodtan. Nyugati garázs. Ez egy jó kis új szint ad a játékba. És akkor innentől kezdve viszont meg lehet bátorodni, mert akkor azt mondom, hogy jöhet egy újabb busz, ami felső csatát, vaskeresztest, holvátlövőt, pornóapátit és egészen az Unterbildenig összeköti. És az lesz az ő 2-es tulajdonképpen. Vagy majd még meglátjuk. Az éjszakai körjárat most nagyon kihasznált volt. Jó, kell egy ő 1-es nekünk. És itt meg ki lehet választani, hogy honnét. Ő 1-es, igazából innét már mehetsz is. Na jó, akkor kijelölünk egy új járatot. És akkor ez felső csatártól közlekedik. Most keresztes. Elég lesz egy horvátlövő, itt esetleg 2. Pornóapáti. 2. Oberbilden és Unterbilden. A szín az nem a legszerencsésebb. Na, azt mondta, nem akartam. Jó, ez így normálisan van kijelölve, és akkor a nyugati garázsból szeretném, hogyha te már kiadnád a buszokat. Érdekes, hogy még az elején mekkora nagy kapacitással lehetett számolni, most már egyre gatyább a dolog, hogy így mondjam. 4,0-ás értékelés. És mennyi kell? 500 kell az aranyhoz. Na, azt ma biztos nem fogjuk elérni. Tehát az kizárt dolog, hogy azt ma elérjük. Itt egyébként még azt látom, hogy ezek tök nem feltártak, ezek az iskolai részek. Úgyhogy lehet, hogy itt még Szombathelyen belül is lehet majd ügyeskedni. Ez pedig akkor az ő 2-es, ami felső csatár. Tehát egy nyugat-déli irányú busz felső csatártól Unterbildeinig. Unterbilden, Unterbilden. Utána majd megmagyarázom mindjárt a számozást, mert lehet, hogy már valaki elveszett benne, hogy gondoltam én ezt. Szóval, a számozásnak az a logikája, hogy amíg Szombathelyen belül mennek, kivéve a speciális járatok, azokat 1-től jelöltem 15-ig. Most jelen pillanatban. Ha lesz még egy, akkor az nyilván a 16-ost fogja kapni. Meg nincsen elég busz a nyugati garázsban, nem baj, akkor veszünk. Akár ez, igen, ez lehet a citó, az jó. Veszünk belőle egy 3-at, így már ez elég lesz. Csak most meg szabad buszvezetőnk nincsen. Akkor azt is föl kell venni. Most már mindenre is gondolni kell. És úgy tűnik, hogy a buszgarázsban akkor csak ezek szolgálhatnak, a buszvezetők. De itt meg nem kellett lakert építeni, ez egy érdekes dolog, nem baj. A számozásnak az a logikája, hogy 1-től 15-ig vannak a szombathelyi járatok, akkor
azok, amik ilyen speciálisak, hogy történelmi témaparkba megy, egyébként nem is rossz bevételünk van ebből, vagy mondjuk éjszakai, azokat betűvel jelöltem, ami már átmegy Ausztriába, vagy nagyobb részt Ausztriába közlekedik, az az Ö1, Ö2, egyébként lehetne A1, A2 is, az talán szerencsésebb, csak az Österreichből jelöltem így, de talán az könnyebben jelzi ki a foggyem. És ami pedig olyan, hogy kifejezetten itt megy a Reiknitznél, azt pedig R betűvel jelöltem, de szerintem, mivel ez is ausztriai járat nagyobb részről, ezért ezt az R1-et megváltoztatom A3-ra. És akkor így ezért egy picikét egységesebb a dolog, a számozás. Igen, itt váltani kell a dipók között, mert másképpen nem megy a dolog. Na, szerintem ez a 16 000, ez ma akár meg is lehet. Központi garázsból Fikus Katalin hív, oké. Mennyi lesz Szabira? Mennyi netünk van? Még 279 giga. Az se olyan rossz. Tehát ezek szerint egy nap alatt úgy nagyjából a kis barátaink, az utasok 1 gigát fogyasztanak. Nem 1 gigát, 100 gigát. Na, itt van az út. Ez ide jöhet. Egyébként vicces, hogy megjelent egy kritika valamelyik ilyen gamer honlapon a City Bus Managerről, és akkor így azt mondja, hogy hát jó játék, de hogy csak pár órát tud vele ellenni. Hát lehet, hogy ő csak pár órát tud vele ellenni, de amúgy ez a játék 90% feletti értékelésű, összértékelésű, ami nagyon-nagyon jónak számít, különösen új játékok esetében. Tehát a 90% feletti értékelés az a Manor Lords, például, csak hogy hasonlítsuk a dolgot. Ez még egy ilyen jó kis fotovoltaikus dolog az jöhet. Úgyhogy azért azt gondolom, hogy az, hogy mennyi a szavatosság, nyilván aki nem nagy bolondja a buszoknak, de mondjuk én se vagyok, és hát ehhez képest körülbelül már 20 órát játszottam a játékkal, és ez már a 4. ilyen busz társaságom, amit alapítok. Talán Pesten is próbálkoztam, de volt egy Prágában, meg volt egy Pozsony környékén. Az is igaz, hogy minél nagyobb városban vagy, annál nagyobbak a fenntartási költségek. Tehát ezt érdemes belekalkulálni a dolgokba. Csomó mindent ki lehet fejleszteni, amint lesz elég pénzem, megyek tovább nyugatra. De jöhet a jobb étel az alkalmazottaknak. Kifejlesztettünk egy új csuklós buszt, csak még nem néztem meg, hogy melyiket. Közben teljesült a 16 000-es utas szám. Az új busz pedig az új double decker helyett az articulated bus 154 ember tud elvinni, ez a 7900-as G lesz. Viszont van olyan, ami talán kedvezően elérhető. Na, mit sikerült elérni? Elértük a 4-es minősítést. Na, hát ez nagyon jó. 4-es minősítés. Ebből azért már majd lehet építkezni. Vennék én valami olyan buszt, hogyha van valami olyan nagyon jutányos áron, de csak ha nagyon jutányos áron. Ez mondjuk nem rossz. Ez 13 000-re van 21 000-ről leértékelve. Igaz, hogy van benne már egy jó 320 000 kilométer, de akkor ezt megveszem.
És akkor indulhat ennek a felújítása. Csak nincsen. Aha, nincsen neki ilyen lifting platformja, tehát emelő szerkezete, de azért nincsen, mert ehhez a nagy lifting platform kell. Akár ide is be lehet rakni, de inkább ide fogom berakni. És akkor most már van, most már indulhat a felújítás. Szereljetek bele légkondicionálót, és így tovább. Takarítsátok ki, és majd át is festjük természetesen. Erről a randa narancssárga színről. Nekünk a sárga a színvilágunk. Volt olyan ismerősöm egyébként, aki utálta a sárgát. Mondom, nem tudom, hogy miért, mert az a napnak a színe, meg a pozitivitásnak a színe, de hát nem volt egy nagyon pozitív a gyerek, úgyhogy lehet, hogy pontosan azért. Fejlesszünk ki még egy double decker buszist. Közben még egy cél teljesült, ez tök jó, hogy már egyre gyorsabban teljesülnek a célok. Már majdnem 300 trófeánál vagyunk, és ezt is nagyon gyorsan el fogjuk érni, mert rohamosan növekszik a heti bérleteseknek a száma. Gyakorlatilag mindenki heti bérletet vesz. Hát, hogyha mindenki heti bérletet vesz, de hát mondjuk már nagy a hálózat, tehát gyakorlatilag, hogyha 2-ért adunk egy ilyen single ticketet, le is viszem 2 euróra, akkor még úgyis, ha 30-ra fölemelem most, akkor is meg lesz az, hogy 15 utazás, és hát annyit szerintem leutaznak, tehát az megéri. Általában mondjuk úgy ezzel a 10-20-szoros szorzóval szoktak számolni a gyakorlatban is, tehát 10 és 20-szoros közötti szorzóval. És akkor egységesítsük, akkor a daily ticket meg legyen 6 euró. A short distance-et pedig leviszem 1 euróra, mert iszonyatosan jó fej vagyok. És a legtöbb bevételünk, hogyha most jól látom, akkor a napjegyekből van még így is. Töltsd újra a buszaidat, azért is 6 trófea pont jár, és 2880 pénz. Jó, te már itt vagy, és akkor átfestünk az Andrew City Bus színvilágának megfelelően. Ó. Hát nézzünk akkor valami szép sárgát. Ez jó lesz. Ez a berlines dolog. Tök jó egyébként, hogy úgy lehet rá föliratkozni, hogy közben nem fagy ki a játék. De szép nagy. Ezt már szeretsük. Központi garázsból hívnak. Haló, beteg vagy? Jó van. Akkor maradjál otthon, csak ne próbáld meg 100%-os táppénzek elszámolni. Például jöhet még egy e-busz, ami double decker, amit most fejlesztettek ki nekem. Azt hiszem talán ez a Trident 2-es. Értékelésünk pedig rohamosan növekszik, már 4,2. Ez egészen addig lesz így, míg el nem interneteznek mindent, de inkább föltöltöm. Sőt, igazából megvárom, míg ezt lefogyasztják, most egy kicsit föltöltöm, és akkor utána váltunk a Sky Connect-re. De már a 85%-os elégedettség sem rossz. Most már csak erre kell gondolni, ez a újra töltésre. Jó, ez is sikerült. Akkor tudom én ezt az automatikus cuccot kifejleszteni? 355-nél. Hát az még nem most lesz, bár 25 meg 18, az 43, még akkor sem. De szerintem azt gondoltam, hogy ma addig játszunk, amíg nem sikerül mindent automatizálni, és akkor utána majd meglátjuk, hogy lesz-e ebben még egy rész.
Mert egyébként elég sokáig el lehet játszani, csak hát ugye Twitch-en is vannak, meg a YouTube-on is vannak már újabb ötletei, meg újabb játékok, amiket meg szeretnék mutatni. Többek között egy olyan, ahol vasútállomást lehet építeni, illetve menedzselni, de erről majd bővebben később. A Twitch-en pedig hát a tervek szerint a Surviving the Aftermath, illetve a City Skylines is majd folytatódni fog. Ránézek a pénzügyekre. Egészen szép, ilyen 75-76 ezres, de volt már, hogy 100 ezres profitot is magunkénak tudhattunk. Hú, ha ezeket nem lehetne automatán vezényelni, meg is bolondulna az ember. Ez egy kattintás jobban tetszik. Mindegyiket egyenként. És most már mosás is automatikusan megy. Ide még elfér valami. Ez olyan kis üreske. Szerintem valami kis dekoráció. Egy ilyen üzemanyag töltőállomás, az mehet is ide még egy, mert akkor hatékonyabban lehet majd ezeket újra tölteni. Itt van outdoor, igen, és akkor itt lehet csinálni egy-két ilyen decoration-t. Úgy is van. Illetve itt még van ilyen, hogy fotovoltaikus panel. Ja, ez arra kell, hogy ezt nem így kellett volna lerakni. De nem is engedi megfordítani, hé. Akkor ez így hogy? Hiába nyomkodom az R gombot, nem engedi megfordítani. Ezt tök fordítva rakta le. Most értem miért. Na, akkor nem ide raklak, hanem mondjuk ide. Nem néz ki jobban, de már ez van. Jó, ide meg azért nem építenék talán fákat, mert lehet, hogy itt még ki lehet bővíteni egy kicsit ezt a öltözőszobát. Electroliner, az új busz, amit kifejlesztettünk. Electroliner 96 embert, de elbírni elég nagy a fogyasztása, és mindamellett még elég drága is. Viszont 333 kilométerig tud töltés nélkül elmenni. Még az kéne egyébként, ami szerintem tök jó dolog lenne, hogyha meg tudnák azt valósítani, hogy mint ami volt annak idején a Traffic Giant-ben. Ugye a Traffic Giant volt az első ilyen közlekedés szervező program, ami nagyon kis béna volt, tehát a csúcsa Wuppertali függővasút volt benne, de konkrétan úgy, hogy a szenárióban villamosokat, csak az alapokat lehetett építeni, de volt egy 15 ilyen kampányjáték, azzal úgy el lehetett játszogatni, és ott viszont volt egy ilyen, hogy melyik buszt, illetve villamos mennyire kedvelik az utasok. És szerintem itt is kéne egy ilyen faktort behozni, hogy melyiket mennyire kedvelik. Aztán egyébként arra gondoltam, hogy a Twitchnek a végén majd még nézzünk rá arra, hogy milyen fejlesztéseket terveznek, mert ez még egy izgalmas dolog ezzel kapcsolatosan. És szerintem ezt a faktort simán be lehetne hozni, hogy melyiket mennyire kedvelik, tehát lennének kedveltebb buszok, kevésbé kedvelt buszok. Non plus ultra, de hát ez már tényleg a futurisztikus kategória, nem lehetne egy villamosos kiegészítő? Tehát én úgy bírnám, hogy akkor jó, akkor innentől kezdve villamos vonalakat is lehet húzni, de hát ugye ez buszról szól, de hát ki tudja, tehát végül is akármi is lehet még, vagy most esetleg trollibusz, az már ugye kötött pálya, de azért mégiscsak a buszhoz közel van. Egyik
kedves barátom mondta, hogy a trollibusz az, ami egyesíti a busznak és a villamosnak a hátrányait. Azt hiszem, hogy ő is hallotta valahonnét, de azért ebben nagyon sok van. Bár az érdekes, hogy Prágában például most nagyon elkezdték a trollibuszokat építeni, konkrétan 10 új trollibusz vonalat hoznak vissza, és hát ezek már a mai kor követelményeinek megfelelően nem végig az áram szedős változat lesz, tehát nem végigépítik meg a felső vezetéket, hanem csak bizonyos részeken. Én voltam most kint áprilisban, egy csuklós busszal mentünk ki a Palmovka metró állomástól egészen ki Prágának az észak-keleti részére, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy elég kevés helyen volt megépítve a felső vezeték. Illetve, ami a még nagyobb attrakció, hogy a repülőtérre is már trollibusz megy, méghozzá dupla csuklós trollibusz, úgyhogy ugyan a vasutat még nem építették meg ott se, de legalább van egy ilyen dupla csuklós trollibusz, amely közvetlenül kapcsolódik a vasútállomáshoz és a metróvonalhoz, az A-metróvonalhoz. Na, szóval egy trollibuszos kiegészítőt azt adnék, egy villamososat meg még inkább, de hát... Jó, most már jöhet a még jobb kaja, az a legjobbat fogja jelenteni már, és lehet, hogy esetleg ez a mobil applikáció is mehetne már most, az biztos, hogy ezek jöhetnek, amik nem kerülnek semmibe, csak az a feltétel, hogy a trófea pontot érjük el. Ezek itt szerintem mind. És akkor ott sorba a többi is. Majd kifejlesztitek. Még esetleg fölveszek egy-két researchert. Egy-kettőt. Most új buszvonalat egyelőre nem is tervezek. Jó, 3. És akkor így megvagyunk, és akkor hát vagy ezt bővítjük ki, vagy ide beteszünk egy másik ilyen szörnyedvényt. Ez viszont egyébként szerintem elég hülyén van megoldva, mert ez így elég ronda, de hát ez van, ugye ez a korridor névre hallgat. Akár ki is bővíthetném a korridor, de szerintem nem, hanem ide. Ez itt mind laker lesz. De csak hogy nehogy az legyen, mert egy picit szebbre próbálom megcsinálni. Jó, mindjárt megvan az 1649-es célunk is, azzal még újabb pénz. Itt a történelmi témaparknál valami probléma volt, nem elég nagy kapacitású a busz. Mondjuk előfordulhat. Meg ráadásul vissza is esett az utasszám. Mondjuk ez azért van, jó, ez azért lehetett így, mert hogy mondjuk ez a visszaesett, hát relatív, tehát az elmúlt egy hétben itt egyik napról a másikra megkétszereztük kb. Az utasszámokat, de itt hétvége volt, és lehet, hogy amiatt történt ez a kis visszaesés. Gencsapátit kéne lefedni 29%-ban. Na gyerete Gencsapáti. Gencsapáti, ez itt volt, nem? Ja nem, ez ott volt fönt északon. Amúgy egyébként így be is lehet írni. Hát igazából akkor lehet, hogy csak annyit kell csinálni ezzel a buszjárattal, ami a 11-es busz, hogy ki kell terjeszteni északabbra. Az nem egy nagy történet. És akkor megint oda megyek a Gencsapáti szövetkezeti bolt, mert ott fordul, és akkor onnét még egy pár autóbuszváróterem, kedvenc kis ház, BA, ez nem az én monogramom, hanem nem tudom, és egészen Gencsapáti felsőig. Érdekes módon ez egy ilyen nagyon hosszú vonalnak néz ki,
és akkor még idáig lemegyünk, és vissza. Na most az egy jó kérdés, hogy megépítette ezt, hogy vissza. Mert nem vagyok benne biztos, hogy megépítette a visszát. Itt nem építette meg. Látjátok? Itt. Mert 3359 méter, jó, nem egy akkora nagy történet, de akkor azért legalább visszafele is rájön, meg Gencsapáti felső, bus stop, és még vissza, kedvenc kisház, autóbuszváróterem, és még egy bus stop, szövetkezeti bolt, és már ez itt nem kell. Jó, és akkor így lesz ez jó. És most nagyobb forgalomra is számíthatunk. Lehet, hogy akkor ide azért még egy busz nem ártana beizzítani. Szerintem be is fogok mindjárt 11-es busz. És itt lehet kérni külön jegyvizsgálatot, jegyfelülvizsgálatot. Na nézzük ezeket az új buszokat, mik jöttek. Csak közben már építeni is kéne a helyét a buszoknak. Azt mondja, igazából szerintem, hogyha large-okat építek, most már oda mindegyik el fog férni. Legalábbis remélhetőleg. És akkor... Tehát ami újonnan jött be, ez a B9TL 103-as kapacitású. Itt, igen, itt jött be ez az elektromos csuklós busz. Hát egy ilyet szerintem simán vehetünk is. Ez is jól néz ki. Ez egy lengyel történet. És pont kell nekem az éjszakai járatra. Itt a Lion City az valami miatt lefulladt. De várjál. Puty. És mi kellhet még ide nekem? Ja, igen, ez a bus charger. Igen. Legyen egy pár, mert elfoglalták a helyét a nem elektromos buszok. Jó, akkor most elkezdték tölteni. Na ez bosszantó. Ez bosszantó. Az A1-esnél valami nagyon-nagyon kevés emberre számítunk. Vannak szépen kihasználatlan járataink, de szerintem arról is van szó, hogy most mivel éjszaka van, nem annyira mennek, vagy nem mennek egyáltalán ezek. Jó, ha ez a kettő megvalósul, akkor gyakorlatilag elérjük azt, hogy automatán lesz a töltése is a buszoknak. Nyilván az elektromos buszoknak már most automatikus a töltésük, tehát ebből a szempontból ez egy előny, de amik nem elektromosak, azoknál még ez probléma lehet. Én szerintem még építek egy vagy kettő mosót, hogy ez is hatékonyabban menjen. Egy kisebbet, meg egy nagyobbat, és akkor most már van 2 darab töltőállomás is, úgyhogy akkor abból nem lehet probléma. Tök úgy érzem, mintha egyre lassabb lenne a játék, pedig nem köhög. 4,5-ös értékelés. Az elég baba. Alexandru szerint csak a probléma van velem. Jó, 4,4-re visszaestünk. De most ezzel már nem fogok kétségbe esni. És közben minden egyebet lehet kifejleszteni. Aha.
És ez lesz majd nekünk jó, mert hogy így majd úgy lehet ezt irányítani, ezt a dolgot, hogy nem random buszokat fognak ellenőrizni, hanem azokba fognak menni, ahol nagyobb utas várható. Hát igen, tehát egyébként Koppenhágába is, hát persze, hova jöttek? Mindig a metróra, meg az repülőtéri metróra jöttek az ellenőrök, aztán egyszer megbüntetett egyet, mert hogy volt jegye, csak nem volt bicikli jegye. Úgyhogy nagyon jó élményekkel távozhatott a szerencsétlen, akit megbüntettek, hogy ide jön a nagy biciklis városba, aztán biciklijegy kell a metróra külön, amit szerintem olyan nagyon nem írtak ki. Megpróbálom ezt itt kiterjeszteni valahogy. Akkor nem így lesz, hanem akkor eztből itt le kéne venni, hogy ne legyenek elégedetlenek. A WC sem túl nagy egyébként, valahogy ott sem ártana. Nagyobbítani, mert már ketten vannak egyszerre benne. Ja. Akkor. És asztalka, fotelke, 1-2. Üljetek le a kicsi feneketekre. Tévé. Hogy helyezzem el, hogy lássa is mindenki. Automata. Óra. Nehogy lemaradjatok a busz indulásáról. Állólámpa. És az összes többi kicsi karácsonyfadísz. Egész otthonosan be lehet itt mindent rendezni. Még rádiót is lehet ide rakni. Jó. Most már egy kicsit... Megint pótolni kell a vasutat? Akkor megint pótolni kell. Felújítási munkálatok miatt, de most más irányba. Szentléránt, Sorkifalud, Jágbalugonyom és Gyöngyös Hermán. Na most vajon ezek egymás után vannak-e? Mert nagyon nem úgy néz ki. Jágbalugonyom, Kisunyom, igen, Sorokpolány, igen, ide betér, jó. Akkor még csak annyi, hogy ami esetleg közben van, ott is álljon már meg a vonatpótlás miatt. Tehát, hát itt a Sorkikápolnánál nem kell, de mondjuk a Sorkifalud után még itt Sorokpolánynál megállhat. Jágbalugonyom, és akkor itt még, de ezt nem így kellett volna. Az a baj, hogy még egyelőre nem lehet feljebb rakni, ha jól láttam, hanem hogyha egyszer kijelölted, akkor utána már csak törléssel lehet módosítani. Jó, akkor még egyszer, tehát Sorokpolány, és Jágbalugonyom után pedig akkor Szombathely Petőfi telep, és ugyanez vissza, és már megint hívnak a Bokréta óvodától, már emberi időpontba. Jó, megtervezem, örüljetek a fejeteknek. Bokréta óvoda, Kámoni Arborétum főbejárat, azt csókolom. De szerintem ehhez még lehet, hogy kell is pár nagyobb busz. Na, és akkor mosdó kibővítése.
meglehetősen érdekes formája lesz ennek a mosdónak, de hát nem az számít. Most jelen pillanatban. Mondjuk itt egyébként jó lenne egy ilyen fülke, mert így aztán az lesz, hogy így leülnek, és akkor majd így egymás mellett tojnak. Ott is van, ott is van. Ez a legszebb. Tudod mit? Még kaptok egy ablakot is, hogy teljes legyen a kilátás. Na jó, azért ide. Ezért, tehát itt jobb lett volna a WC fülke, az praktikusabb lett volna. Ide még egy ajtót beszerelek. Ó, igen. Ismeretlen hívó. Hát jó, most lehet, hogy beugrok. Válasszunk egy buszt. Azt mondja, hogy 111-et kell, hogy legalább elvigyen. Van egy csuklós buszom. És akkor így odaadtam neki 10.200-ért. Egyébként korábban én azt hittem, hogy ezek ilyen tuti ilyen átverések, hogy ismeretlen számról hív, de akkor ezek szerint nem. Ezt kell újra tölteni, meg ezt kell újra tölteni, illetve ezt. Azt mondja, hogy lassan, de biztosan el fogjuk érni a szükséges trófea pontot. Most nem úgy van megcsinálva, de valahogy úgy van megcsinálva, hogy csak egy ponttal maradjon le a következő szintről az ember. Most, hogyha ezt sikerül elérni, akkor 25 trófeát kapunk, és akkor már meg lesz az automata újratöltéshez szükséges pont. De mindenki weekly ticketet vesz, mi van itt? Abból, illetve a napi egyből van a legtöbb bevételünk. Esetleg lejjebb viszem a single ticketnek az árát. Azért annyival nem lejjebb, mondjuk 1,75-re. Hogy jobban megéri. De szinte mindenki heti jegyet vesz. Oké, mit tudunk itt még csinálni? Például pár jegyvizsgálót majd föl lehet venni. Illetve pár buszvezetőt, úgy tűnik, hogy abból kell a legtöbb. Csak most mindegyik nagyon béna, kivéve ezt meg ezt. Itt van még ez meg ez. És akkor egy... Van, akit már elvileg el lehet majd küldeni. Az se lenne rossz, hogyha ezt a tréninget ilyen automatikusan lehetne, vagy valami jobb módon. Most elég kevés busz van. Itt, hát messze vagyunk még ettől a 37.290 emberkétől, de akkor jelöljünk ki egy új útvonalat. Most szeretnék egy olyat, ahol nagy forgalmat várhatunk. Csak melyik lenne az? És nyilván nem ez az apró falvas település kéne nekem. Akkor merjünk nagyot álmodni alapvetően. Indítok Szombathely központjából egészen egy ilyen zónázó jelleggel egy olyan buszt, ami kimegy Ausztriába. Akkor azt mondom, hogy a Városházánál még megállhatsz, Kőrösi Csova. És hát akkor azokat a részeket, amiket eddig nem tártunk föl. Nárai. És itt ez az Oberbilden, Unterbilden és társai. Oberbilden, Unterbilden, és lemegyünk egészen idáig Ebrau, Kulm in Burgenland Glockenzentrum. És vissza. Na, ez valamelyest jobb. Ráadásul kibővített műszakkal fogjuk ezt tolni. Jó, így.
De igazából ez is majdnem meg lesz. Hát még van egy éjszakai járatunk, de azt talán már nem fog annyit behozni. Ez az A1, ez kritikán aluli, szóval ezzel valamit kell csinálni. Egyrésztről, hogy ez ugye az A4-es, a nyugat, Express, és Burgenlandig fog menni, Burgenland. És akkor az A1-jel valamit csinálni kell, mert ez annyira nem 150 euró belőle a bevételünk. Oh my godness. Hát igazából akár most meg is szüntethetném. Ugye a sütcent azt lefedik, és minden mást is lefednek. Jó, akkor ez kasza. Ez kasza, mert ennek ezt nincs értelme így fenntartani, hanem csinálok majd egy újabb A1-eset. Most már lassan, de biztosan, akkor befejezzük a mai Twitch-et, csak még ezt kéne elérni, ezt a kettőt, ugye ez most le fog nullázódni, sajnos, de ezt még el fogjuk érni, és hogyha elértük az automata takarítását a buszoknak, akkor azzal zárjuk is a mai Twitchingót. Nem kell kiterjeszteni, ez viszont esetleg jöhet, meg a USB is, illetve jöhetnek még buszok. Meg az egyéb fejlesztések. Metro Mood Radio. Ó. Kiválasztottak, és 65 000 pénzt nyertem. Hát ez nagyon jó, 65 000 eurót. Ezt elbírnám viselni máskor is. Köszi. Úgy tűnik, hogy nem is nagyon neteztek annyit, hogy elinternetezzék a keretet. Ide jöhet egy charger, illetve így minden másodikra ilyen fotovoltaikus cucc. A4-es járat. Jó, akkor még kell nekem 2 darab buszvezető legalább. Próbáljuk meg ezt így építeni, hogy egymásnak háttal. Úgy is van, jó. Most egy ideig nem lesz akkor gondunk az emberkékkel. A takarító is jöhet egyébként. Tök el kéne küldeni őket egyébként tréningezni is. Úgy látom, hogy a nyugati dipóba, vagy te nyugati dipó, nyugati garázsból még lehetne venni embereket. Ja, és itt ezt hogy fogjuk mi újra tölteni? Várjunk egy pillanatra. Hogy fogjuk ezt itt mi újra tölteni? Jó, úgyhogy ide jön a bácsi a kannával, akit nem látunk, de megoldja. Közben már ezeket ki is küldték. Veszek még akkor buszt, még hozzá. Azt mondja, hogy Citó, New Ramses. Jó ez a Citó, de nem kell nagyobb. Nem kell nagyobb ide. Megduplázzuk a flottát. És akkor innentől kezdve senki semmit nem mondhat.
központi garázsban nincsen még, de az A4-est azt nem a központi garázsból kéne amúgy, hanem a nyugatiból. De akkor jó, akkor veszek ide is boost. Ezzel már nem újjam. Veszek még 3-at. Hopp, ez 4-re sikerült, nem baj, be fogja hozni az árát. Most már ezen nem szórakozunk. És ma szerintem akkor meg lesz ez a cél is, aminek akkor nagyon örülni fogok. Többek között azért is, mert már elültem a fenekemet a széken. Egyébként de nem tudom, hogy vannak azok, akik 6 meg 8 órán keresztül tudnak twitchelni, hát nagyon irigykedem, vagy nagyon csodálom, mondjuk így. A Yutong jött be, 64 embert bír el, ez valami japán forma lehet. Jól is néz ki. Lassan egyébként az összes buszt kifejlesztjük, tehát így tulajdonképpen lassan ki is visszük a játékot. De hát ugye ez csak egy első kör, mert azért majd sok mindenben még ez fog fejlődni. Tehát terveznek jó pár módosítást, fejlesztést, sőt lehet is szavazni a játékon belül, hogy milyen fejlesztéseket szeretnénk. 415 LE business, 80 ember. Nekem már valami csuklós busz kéne. 4,4-es értékelés. Gyanítom, hogy a 4,5-ről nem fog annyival feljebb menni. Akkor tervezek még egy járatot. Valahogy úgy kéne, hogy ez a Deichschützen szegény így most busz nélkül maradt. És ráadásul azért gonosz dolog, mert én ezért egyébként pénzt meg trófeapontot is kaptam, hogy lefettem, aztán meg megszüntetem. Szóval ennye-benye. De akkor szerintem az lesz, hogy tervezek most akkor egy új A1-es járatot a vasútállomástól. Ez is mondjuk megáll a Városházánál, és utána akkor Nárai, Pornóapáti, és akkor a Schützen. Deichschützen. Deichschützen Ober Hauptstrasse. Nem számítunk egy ilyen iszonyatos forgalomra, de ha meg 25 és 40 között, akkor tulajdonképpen nyugodtan mehet a nyugati garázsból is. Azt gondolom. És akkor van nekünk egy új A1-es járatunk. Na, most már jó lenne, ha meg lenne ez a 34 000. Lion City. A23-as. Melyik? Hú, ez a New Route Master, ez azt hiszem, hogy Londonban szokott közlekedni. 141. Ez a 7900G, még mindig ez a... Nem, ez a 045G, mindig ez a legnagyobb. De most szerintem már akár... Már szinte majdnem mindegyiket kifejlesztettük. Itt, hogyha úgy nézem, akkor nagyjából már végeztünk is, még ezt kéne elérni, és akkor utána még gyorsan megnézzük, hogy mi az, ami még lesz ebben a játékban, majd a későbbiekben, és szerintem akkor fogunk rá majd visszatérni, amikor megint fejlesztik, megint újítják, ne találjon egy új DLC, a villamosos. Ja nem, az nem jön. Bár ki tudja. Tehát ezt nem lehet tudni. Villamosok ugye nagyon népszerűek. Sokáig egyébként a városépítő játékokban ilyen, hogy villamos, hát szóba nem került. Hát annó még a SimCity 4-ben is, ami pedig azért már tényleg egy ilyen 2000-es évekbeli játéknak számított, nem volt ilyen, hogy villamos. Ne is gondoljunk rá. Csak hogyha modokkal letöltötte az ember, és ma meg már, hogy elterjedt a játékokban, ami nem baj. Nos, akkor sikerült elérni az automata mosás szintjét, amit én akkor föl is fejlesztek mindjárt, még a központi garázsból hívnak, hogy menjen el valaki tréningezni. Ez rendben van.
és így kaptunk egy büntetést, mert hogy nem minden ember tudtunk elszállítani a Kámoni arborétumtól, de jó, akkor ezzel már annyira nem fogok törődni, hanem most akkor rámentek erre, és akkor egy picikét még megnézzük azt, hogy mi várható ebben a játékban, és akkor ezzel zárjuk ezt a mai Twitch-et. Szóval van itt egy Feature Requests nevezetű menüpont, és itt lehet azt látni, hogy mi az, amit szeretnétek. Akinek megvan a játék, az be tudja pipálni, tehát például az, hogy mondjuk hirdetni lehessen a buszon, mennyire szeretnétek ezt, vagy mondjuk lehetne, hogy profiban lehessen mondjuk váltani a műszakok között, vagy műszakoknak a szűrője, akkor például az, hogy az évszakok, ez például szerintem azért ez nagyon jó lenne, vagy mondjuk, hogy lehessen-e marketing kampányt csinálni, vagy lehessen-e ilyen vontatójárművet küldeni azokhoz a buszokhoz, amelyek lerobbantak, lehessen-e még jobban személyre szabni a buszokat, ez is egy nagyon jó kis funkció, automata javítás, ez sem egy rossz dolog, bár ezt annyira nem mondanám, mert ez viszonylag ritkán fordul elő, de nyilván egyfajta üzemméret felett már akár ez is szükséges lehet, lehessen mondjuk a műszakokat manuálisan vezényelni, ez sem annyira, lehessen-e kölcsön venni buszokat, bérelni buszokat, ez például egy jó dolog. Ez a sidewalk, szóval lehessen letenni őket, hogyan lehessen kitölteni különböző zöld területekkel az utak, illetve az épületek között, szerintem ez is jó. A room templates az feltétlenül, ugye Two Point Hospitalben és a Two Point Campusban is van, és more decoration is jöhet, hát sajnos itt sem a trollibus, sem a villamos nem említik meg, de lehet, hogy ezt meglepetésnek szánják. Jó, akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, és akkor jövő héten folytatjuk a Twitch-et már a Surviving Marssal, majd kiírom, hogy mikor lesz, de valószínűleg, hogy inkább majd az esti órákban. Mindenkinek köszönöm a figyelmet, legyen szép napotok, sziasztok!